Csodaszép napot kívánok! Hétfő van, és 2 óra múlt, és most készülődök, mert megyek be az egyetemre könyvtárazni. Ma eddig videót vágtam, mert egy hete voltunk egy családi utazáson, és azt levideóztam, és azt vágom. Illetve elvittük a kutyát sétálni édesanyjával. Úgyhogy eddig összesen ennyi volt ma a program. Ez a hét, ez arról szól, igazából az a lényege, hogy egy kicsit visszarázódjak, mert mint mondtam, egy hete elutaztunk, aztán lebetegedtem, ami még mindig hallható, meg még mindig azért érzékelhető, aztán megjött a mensim is. Szóval, hogy sorozatosan nem úgy alakultak a dolgok, ahogy én azt elképzeltem, de természetesen semmi okom panaszra, csak így egy kicsit szeretnék tényleg így visszarázódni a mindennapokba, meg tényleg oda tenni magamat, mert ma déltől lett volna egy ZH-m, statisztika ZH lett volna, de képtelen voltam felkészülni rá egyszerűen, és képtelen voltam rávenni magamat, hogy készüljek. Én arra jutottam, hogy azt most elengedem, és majd jövő hét szerdán lesz a pót ZH. És akkor azt viszont megcsinálom, és akkor most elkezdek rá készülni, úgyhogy azért megyek ma is könyvtározni, hogy ezzel haladjak. Ja, kb. Ennyi a sztori. Az mindenképp egy érdekesség, hogy most, hogy így pihentem, meg hogy volt kvázi igazából egy hetem, amin nem tudtam más csinálni, csak pihenni, akarva akaratlanul is igazából. És tök durva, hogy most van a 6. hét egyetemen, és az előző 5 hétben végig stresszeltem igazából, hogy le vagyok maradva, meg nem állok jól semmivel, meg hasonlók, és most kimaradt egy hét, amikor semmit nem csináltam, szóval, hogy most intenzívebbnek kéne lennie, de mégis azt érzem, hogy tökre nem vagyok lemaradva, tök időben vagyok mindennel, tök jól állok a dolgaimmal, semmi okom pánikolni, és ez így most így egy nagyon fura érzés, mert egyáltalán nem számítottam erre. Úgyhogy igazából most az a terv, hogy ezt a mentalitást megtartom, és megint feljött az a tény, hogy egyszerűen muszáj pihenni ahhoz, hogy funkcionáljon rendesen az ember. Ez egy annyira drasztikus különbség, hogy most tényleg pihentem, és nem csak azt mondtam, hogy pihenek, tehát hogy nem úgy pihentem, hogy jaj, nem kell egyetemre menni, akkor dolgozok, vagy jaj, nem kell dolgozni, akkor egyetemre megyek. Úgyhogy igen, most hétfő van, és kezdődik a hét, amikor megváltjuk a világot. Most indulok haza. Igazából nagyon jó volt ez a könyvtározós témakör, csak nem sikerült tanulnom. Mert annyira flowba kerültem a videóvágással, hogy az Istennek sem bírtam abba hagyni, és még mindig nincs kész, de anyapárjával megyek haza. Olyan jó lesz ez a videó. Egész nap dolgozok, úgyhogy igazából nem sok minden megörökíteni valóban. Ülök a gép előtt, és patyogok az Excelbe. Eljöttünk most Szimbával sétálni, és kb. Ez mind. Rendkívül jellegtelen a napom.
Ez a mai gyönyörűséges reggelim. És ott a Keith-Inbook, aki nagyon szemez a kajámmal. Most készülődök egyetemre. Van még bő fél órám elkészülni, szóval teljesen időben vagyok. 12:30 van, 1-kor kell elindulnom. Hála a jó égnek megint statisztikám lesz. És őszintén egyáltalán nem akarok bemenni. Szóval nagyon-nagyon gondolkozom azon, hogy ellógom a mai napot, mert úgy volt, hogy a drága, egyetlen imádott, kedves legjobb barátnőmmel megyek tanulni, de lemondta. Igazából, ha bemegyek, egyedül fogok tanulni, órára sincs kedvem menni. A hétfő hát ellógtam, egész nap nyűgös vagyok, és igazából rettenetesen elegem van. Azt nem tudom megmondani, hogy miből ez. Fogalmam sincs, hogy miből van elegem, csak egyszerűen elegem van. És ez nem a legjobb mentalitás, úgyhogy most megpróbálok elérni, hogy jobban érezzem magam, és abban bízom, hogy ezen segíteni fog az, hogy egy kicsikét rendbe szedem magam. Délelőtt úgy dolgoztam, szokásosan, 8-tól fél 12-ig, szóval egy órával ezelőtt végeztem, aztán igazából reggeliztem, és ennyi volt a program. Szóval nem jutottunk messzire eddig ma, egyelőre. Girl, I knew you were the one for life. We gon' run the city, make them pay the price. I'ma treat that body like a paradise. Bet you never met a king this nice. Biztos megvan az érzés, amikor csak azért vagyok rohadtul késésben, de nem volt kedvem elindulni. És most rohanhatok. Csak azért, hogy elérjem a buszomra, ami én is úgyis meg kell érnem. Csak most legalább rohanva. Nem baj. Jól nézem ki. Ezt tartjuk meg valamit. We gon' run the city, make them pay the price. Treat that body like a paradise. Bet you never met a king this nice. Never. I can't let him go. No. Try to find a simple love, but the fast life got me sold. All them other boys are moving way too slow. So deep in the game, yeah, I can't let them go, no. On sight, girl, I knew you were the one for life. We gon' run the city, make them pay the price. Yeah. I'ma treat that body like a paradise. So nice. Why you tryna play it cool for? I'm the CEO. You know what I do for you. No, I'm playing. You should know we've been locked in for the long run. And all your crew really wish they had a spot on our throne, hun. Hello, nem tudom kinek lesz, de ciao. A két sapka manom. Szívvészvételten. Igen, szóval eljöttünk úgy átsétáltatni édesanyával. Nem mindegy, szóval eljöttünk úgy átsétáltatni egy picikét. Egyrészt, mert nincs meg a lépésszámunk, másrészt meg, mert Szimbának sincs meg a lépésszáma. És ezen kívül a könyvtárazás életem könyvtárazása volt konkrétan, tehát, hogy nem tudom, hogy mikor ment utoljára ennyire jól a tanulás, meg hogy mikor voltam utoljára ennyire flowba tanulás közben. Úgyhogy annak nagyon örülünk. Ennek ellenére nem váltottam meg a világot, de egy anyagrésznek a végére értem, aminek örülünk. Úgyhogy erre, hogy holnaptól jöhet a következő rész. Nézd ide, kicsi Simbo. Sim. Szia. Hello. Éhen leszek, mert egész nap alig tudtam enni. Úgyhogy
ezt sikerült Bacsinak meg. Ez a túlélő kajám, amíg sétálok haza. Vagy hát úton vagyok haza, mert még nem nagyon van idő menni. Vagy hát nem nagyon volt időm most tenni. 3 előadást éltem túl. Meg egy zéhát. Szép jó reggelt kívánom! Most már péntek 11 óra múlt. Ma dolgozok, most fogok megreggelizni. 5-ig dolgozok igazából, úgyhogy semmi extra ez a nap. Annyira akartam beszámolni, hogy tegnap jól megvettem azt a kaukázusi kefírt a sajttal, benyomtam, és aztán vettem egy túrós táskát, szóval, hogy senkit ne tévesszem meg. nem bírtam ellenállni, annyira kívántam valami péksütit. És ezen kívül hazaértem, és konkrétan egész este brainrotoltam. Szóval hajnali 2-ig, vagy 3-4-2-ig valami ilyesmi, és nem tudom miért. És nagyon ritkán csinálok ilyet, vagy hát nagyon ritkán, mondjuk ilyen havi 1-2 alkalommal, de hogy egyszerűen annyira ki volt égve az agyam, pedig először tanulni akartam, és teljesen esélytelen volt, hogy tanuljak, szóval nem tudom, mi történt tegnap. Úgyhogy, ja, ma munka, aztán tanulok, meg még, ha nem esik az eső, elviszem a kutyát sétálni, és kb. Ennyi a mai terv. És nagyon elfáradtam ezen a héten, de hétvégén is legalább 1 nap fog kelleni tanulnom, de lehet, hogy 2, valószínűleg 2 a szerdai ZH-ra, mert aztán még hétfőn is és kedden is fogok dolgozni, szóval nem úszom meg. Úgyhogy ennyi, csak be akartam jelentkezni, aztán még meglátom, hogy mi az, ami érdemes a mai napból arra, hogy megörökítsem. Hát nem a legjobb kutyasétáltatós időt sikerült kiválasztanom, már csak azért sem, mert este 10 van, de most arra szedtem össze magamat, hogy rávegyem magamat erre a sétára. Úgyhogy hát ez nem lesz egy hosszú kör, de egy kicsit mozgunk, közben szemerkél az eső is, meg fúj a szél, szóval nincs jó idő. De egy kicsit megyünk, mert egy kicsit muszáj kimozdulni, mert mindketten itt betunyultunk már Szimbával. Jó reggelt kívánok! Most fogok összekészülni, vagy hát már készülődés közben vagyok. Ez a sminkemen látható. Unokatesómnak a szalagavatójára megyek, és van még fél darab órám befejezni a készülődést, de gyakorlatilag meglátjuk, hogy mennyire közreműködő a hajam, és attól fog függeni, hogy kész leszek egy időben. Ha nem, akkor szarhajjal megyek, mert így is kész kell lennem időben, úgyhogy most elkészül a hajam. Your attention, please. You're the tide inside my soul, a memory that makes me whole, a story that will not grow old, more precious than a fire's gold. You're the warmth within the blue, a feeling always fresh and new,
egy olyan nap van, ma van vasárnap, és délben sikerült magamhoz térnem. Most már este 8:30 van mindjárt, és alig bírtam felkelni, utána a teniszedzésemet lemondtam, és egy egész nap használhatatlan és rémes személyiség voltam, aminek az lett az eredménye, hogy eljutottunk a Premier Outletbe, és szóval találtam egy-két dolgot. Maradjunk ennyiben. Nyilván így egészen könnyen visszatértem az élők közé. Azt hiszem, ezt hívhatjuk függőségnek. Viszont igen, találtam egy pulcsit, ami most rajtam van, illetve egy formálnadrágot, úgyhogy mindjárt megmutatom mind a kettőt. Szóval itt van a pulcsi, ami amúgy nagyon tetszik a szabása, és ilyen oversized. De mégis ez egy SS pulcsi, csak így info jelleggel. És itt van a farmer. És most már, mint mondtam, vasárnap este van, úgyhogy valószínűleg most már igazából semmit nem fogok csinálni, még átmegyek egy kicsit a barátomhoz, illetve előkészülök a jövő hétre, szóval hajat mosok, meg főzök, meg ilyesmik. És aztán hatalmasat alszom. Értelemszerűen ma nem tanultam, bár az volt a terv, hogy fogok, de nem bírtam rávenni magamat. Szóval most így a hétvégére azért eléggé elfogytam, amiben nyilván közrejátszik az is, vagy hát gondolom, hogy igazából rémes idő van, és megint ilyen 7-8 fokok, hatalmas szél, eső, és egyáltalán semmi motivációm nincsen aktívnak lenni. Nyilván ez így nem túl ideális, de hát ez van, ebből élünk. Úgyhogy igen, ez a hétvége így alakult. Tegnap este a kedves unokatesómnak voltunk szalagavatóján, illetve aztán így a családdal beültünk borozgatni, úgyhogy ez nagyon jó élmény volt, meg nagyon jó volt egy kicsit így kikapcsolni a hétvégén. Szóval azért mindenképp nagyon hálás vagyok, illetve annyira finom bort ittunk, hogy végül kellett vennem egy üveggel egy nagyon-nagyon finom új-zélandi fehérbor, és majd berakok róla ide képet, így ide, mert tényleg egyszerűen isteni az a bor. Mindenkinek előszeretettel ajánlom, aki valaha látja ezt a videót, és szereti az ilyen friss, könnyű fehér borokat. Egy tök jó élmény volt, meg tényleg tök jó volt így együtt lenni a családdal. Ha bárki látja ezt a videót valaha, akkor nagyon szépen köszönöm, hogy megnézted, és kellemes hetet kívánok a jövő hétre.